Sziasztok! 2026 évvel nézzük meg a skorpiók jegyével érintett személyeknek, hogy mi várható rájuk, mi vár rájuk, milyen energia érkezik az életükbe hónapról hónapra, és én abból a szempontból közelítem meg, hogy hogyan tudjuk ebből kihozni a boldogságot és az örömöt, hogyan alakítsuk át. Ehhez mondom az én véleményemet, az én tanácsomat, az én tudásom és tapasztalataim alapján, és rajtad múlik, hogy ebből mit fogadsz meg, és hogyan éled meg. Én kívánom, hogy a lehető legjobban alakuljanak a dolgok, és hozzá is kezdünk. A Gilded Riveri taróval indítunk, vagyis kártyával indítok, amelyik kell a havonta az energiákat, a havi energiákat kérem, és van egy másik, ez pedig egy őszi Lenormand kártya. Ebben a 2026-ra szóló kirakás sorozatban használom itt videón először, úgyhogy kiegészítő információként abból kérek, és akkor hozzá is kezdünk. Tehát a kérdés az, hogy 2026-ra a skorpió érintettségű személyek mire számíthatnak, mi az, ami az ő esetükben lehet. Mindenki érintett, akinek napja holdja, aszcendense, tengelye, bolygócsoportosulása, vagy bármi, ami az ő képletében ezt indokolja, és ezt igazából valódi asztrológus tudja megmondani, mert bizony ezek, amiket most elsoroltam, lehet mindegyik lényegtelen, mert ezen kívül még más is mondhatja azt, hogy bizony te egy skorpió érdekeltségű vagy, például a Lilited, a holdcsomópontod, és hogy hogyan érint az téged, de lehet, hogyha például a skorpióban olyan házad indul, ami tele van bolygóval, de már a nyilasban van, de mégis a skorpióban indul, szóval egy rengeteg változata van, és aki ezt így nem hangsúlyozza ki, hát az kicsit más irányba viszi el a dolgokat. Na de nézzük akkor, hogy az én értelmezésem szerint skorpió érdekeltségűnek számít. Az ő esetükben mit hoz 2026-os év januárja? Nézzük meg, hogy 2026 januárja mit hoz a skorpió érdekeltségűek számára, így. No, február, március, április, május, június. Jó, most valamiért megkevertem. Július, augusztus, szeptember, október, november és december. És akkor a kiegészítő információkból januárra, februárra, márciusra, áprilisra, május, június és július, augusztus, szeptember, október, november és december. No, tehát akkor látjuk, hogy január
A Skorpió számára az első hónapban, a januárban a ház jött ki, és a gyűrű, hát bizonyít ez egy olyan élethelyzetet hoz, hogy elképzelhető, hogy próbára lesz téve az a kapcsolatod, amelyik pillanatnyilag stabilnak tűnik, de az is lehet, hogy ha te más élethelyzetben vagy, akkor ez egy olyan elköteleződési időszakot mutat, hogy akár döntened kell az ügyben, hogy a régi családi mintáidat követed, vagy pedig egy másfajta elköteleződést választasz, és mert hogy a gyűrű ugye jelenthet partnerkapcsolatot is, párkapcsolatot is, de mindenképpen jelent egy döntést, egy szerződést tulajdonképpen, egy ígéretet is. Itt én, mivel eléggé úgy látom, hogy különböző itt a háznak a két oldala, valamiért ez tűnik fel, ezért úgy gondolom, hogy itt lehet, hogy tényleg így döntened kell bizonyos dolgok és helyzetek között, de mivel ez mind a kettő nagyon jó lap, ezért úgy gondolom, hogy két jó közül kell választanod, két jó dolog lehet az, amit megtapasztalsz januárban. Februárban a róka jelent meg, és a levél. Na most, ez arra utalhat, hogy olyan információt kaphatsz, olyan hírek érkezhetnek beszédben, kommunikációban, üzenetben, bárhogyan, amelyiknél hát nem biztos, hogy minden igaz lesz. És ezért érdemes lesz olyan módon magadba tekinteni a régi hitvilágodba, hitrendszeredbe, hogy felfedd ennek a hírnek, az újdonságnak a hazugság tartalmát, és meglásd a valóságot, a tiszta valót. Én azt hiszem, hogy itt nagyon fontos lesz az a bölcsesség, amit te a magaddal, a gyökereidből hozol, mert itt fontos lenne a tisztállátás. Ugyanis márciusban a horgony jött és a hajó. Ez a hajó, ez az érzelmek tengerén megy tovább, és jó irányba halad, de olyan, mintha ki lenne engedve a horgony, és valami visszahúzza. És ha itt nem keresed meg azt, hogy mi az igaz és mi a hamis, akkor itt a hamis információkat érzékelem én, hogy az nagyon vissza tudnak téged tartani attól az iránytól, ahova elindult ez a hajó. És úgy gondolom, hogy itt ki nem mondott szavak is lehetnek, például te benned lehetnek ki nem mondott szavak, amelyek téged hátráltatnak, és ezek akadályoznak téged. És amikor ezt mondom, hogy ki nem mondott szavak, akkor nagyon gyakran azt hisszük, én biztosan így voltam, hogy akkor azt ki kell kiabálni magamból. És mostanában tanulom, például így ezeknek a videóknak a hatására, hogy lehet másképp is elmondani azokat, amelyik bennünk fortyognak szavak. Tehát lehet másképp is kifejezni ezeket, és itt ennek a jelentőségét is érzem. És áprilisban azt mutatják a lapok, hogy kisüt a nap, megjön a medvével az erő, a védelem, a támogatás, a vezetés, tehát hogy minden, ami jó, amit te jónak érzékelsz, vagy amit te jónak elképzelsz, az minden megérkezhet márciusban. Főleg, hogyha itt ezt a horgonynak a visszahúzó erejét sikerül magadban kitisztítani. És akkor itt elmondom, hogy ezt úgy tudod kitisztítani, hogyha érzed, hogy valami visszahúz, valami akadályoz, tehát valahogy érezzük azt, hogy hát több lendület lenne bennünk, de valamiért nem tudunk haladni,
akkor mindig tedd fel ezt a kérdést, hogy mi az, ami engem most visszafog, mitől félek, hogy nem bírok előre haladni, mi az, amivel nem akarok szembenézni. És ezek a kérdéseket nem kell rögtön megválaszolnod, hanem ezt így mondd ki. Mondd ki a világba, vagy ha imádkozni szoktál, akkor imában mondd ki, kinek mi a nézőpontja. A lényeg az, hogy tedd fel ezt a kérdést az univerzumnak, és engedd, hogy ők válaszoljanak. Fogadd be az ő válaszokat. Nagyon fontos, hogy megtanuljuk, hogy együtt működjünk az univerzummal, mert ők segítenek, de nem maguktól. Kérnünk kell. Jól kell kérnünk, és az a legnehezebb megtanulni jól kérni. És én itt azt látom, hogy itt, ha jól kérsz, áprilisban megjön az a csoda, amit kértél volna. Májusban folytatódik szerintem, de nem teljesen úgy, ahogy gondoltad. Itt mind a két lap a felhők lapja, és ez nagyon nyomatékos dolgok, mert itt lehet, hogy áprilisban itt a nagy boldogság és a nagy öröm óvatlanná tesz téged, és kisebb-nagyobb nehézségeket okozol magadnak ezáltal. Én azt gondolom, itt látva a júniust, hogy ez teljesen átmeneti dolog, kellemetlen lehet, de megint ezt tanácsolom, mint amit itt hogy mi akadályoz, itt is föl lehet tenni, hogy mi az, amit nem veszek észre, mit kellene tennem, merre kellene indulnom, hogy ezeket az akadályokat le tudjam győzni. Ezt így magadban mondogatni, és felismerni egyébként, ez a legfontosabb, hogy ismerd fel, hogy ezt kell tenni. És ez így nagyon-nagyon hatásos tud lenni, mert mondom, itt már júniusban a halak jelent meg, és a koporsó, és ez a koporsó azt is jelenti egyben, hogy le tudsz zárni korábban szomorú, nehéz dolgokat, betegségeket is akár. Tehát itt a koporsó ez egy befejezést jelent valaminek akár érzelmi, vagy itt nehézségnek a befejezését. Ha itt a folyamatot nézem, akkor itt ezeknek a nehézségeknek a befejezését is jelenti, és mivel társul a halak lapja társul hozzá, főlapként, ráadásul az a bőséget és a jólétet is mutatja, úgyhogy itt semmi oka ijegységre, hogy most egy ilyen negatív a koporsó, ilyen negatív, nem. A koporsó az átalakulást jelenti, hogy megváltoznak, méghozzá jelentősen megváltoznak a dolgok. Itt a felhők után jelentős bővülés várható, mind érzelmi, mind anyagi tekintetben. És akkor nézhetjük a júliust, ahol a bagyok és a lovasnak alapja jött ki, ami azt mutatja, hogy itt jön egy olyan új információ az életedbe, kívülről, valaki mástól, amelyik nem voltál felkészülve. Ez lehet akár egy hír, akár egy beszélgetés kapcsán, lehet valamilyen energia, egy üzenet, de a lényeg, hogy hirtelen fog érkezni, nem számítasz rá, viszont a tanács az, hogy ne kapkodjál, még hogyha így azt mondják, hogy gyorsan kell döntened, kivéve, vagy fontos az, hogy erre felfigyelj, hogy amikor valaki azt mondja neked, hogy most gyorsan kell döntened, nincs időt gondolkodni, ezt most gyorsan, most, akkor mindig az a lényeg, hogy nem. Én erre alszok egyet, meg kettőt, esetleg hármat, és majd utána fogom kialakítani a véleményemet. Mert a bagyok, ugye ők az éjszakát is jelképezik, és legalább 2 éjszakát javasolnak, hogy gondold végig, és bölcsen döntsél, mert nagy hatással lesz az életedbe, bármilyen hír is érkezik itt.
és augusztusban a kígyó és a toronylapja jön. És ugye ez nagyon jól mutatja, hogy a kígyó valójában gyógyulást is mutathat, de ellenséget is. És itt nem lesz mindegy, hogy mit döntesz. Nem lesz mindegy, hogy ezzel a hírrel mit kezdesz, mert hogy ennek hatására akár el is zárkózhatsz a külvilágtól, és az egódat engeded elhatalmasodni, vagy az egód engeded uralkodni mindenen, vagy pedig azt mondod, hogy oké, lassítunk, és akkor a kígyó mérgét azt saját maga ellen fordítom, tehát hogy fölhasználom gyógyításra, ugyanis nagyon jó gyógyító ereje van a kígyó méregnek, csak megfelelő módon és mértékben kell adagolni, és itt is erre lesz a hangsúly, hogy ne kapkodj és tudd, és ha nem tudod, hogy mi az, mit kellene tenned, itt megint ugye egy döntési helyzet, sorozatosan úgy látszik, elképzelhető, hogy itt olyan döntéseket kell meghoznod, amit már nagyon régóta halogattál, és itt azért van ez a sok döntés egymás után, és kritikus döntések, és ezért mondom, hogy ebben az esetben kérd az univerzum támogatását és a segítségét is mond, és nem baj, ők segítenek, csak kérd, és nem mondd meg, hogy miben kéred, csak azt, hogy most, amire a leginkább szükségem van, abban kérek útmutatást, abban kérek eligazítást. Nagyon fontos, hogy ne korlátozzuk be azt, hogy ők mit tartanak fontosnak. Mi az emberi eszünkkel legfeljebb ezt az asztalt látjuk meg, ezeket a kártyákat, ők meg az egész világ mindenséget, beleértve a bolygókat és távoli világokat is. Tehát most képzeljük el magunkat, hogy mennyivel nagyobb az ő rálátásuk, és akkor mi azt mondjuk neki, hogy ja, hát én csak ennek a gyertyatartónak a színére gondoltam. Hát ez micsoda dolog már. Csak képzeljétek el, hogy ilyen, mint hogyha én azt mondanám, hogy szerinted te univerzum a gyertyatartó színére a piros vagy a kék a jobb. Amikor ő meg azt mondja, hogy hát én látom, hogy nincs is szükség egy gyertyatartóra, hát van világ, vagy van fény is, van villamos áram, és még akkor is, ha most pillanatnyilag nem látod, hogy lesz, akkor is tudd, hogy lesz, mert én látom. Ugye el tudjátok képzelni, hogy mi a különbség az, amikor mi meghatározzuk az égieknek azt, hogy mire válaszoljanak, és ők meg egy egészen mást látnak, és más dolgot mondanak, és mi meg hitetlenkedünk, hogy lényegtelen, hogy kék vagy piros. Amikor nekünk azt hiszük, hogy ez az élet fontos nagy kérdése. Szóval itt mindenképpen ezt tanácsolom, hogy továbbra is maradjatok meg abban, hogy folyamatos kommunikáció az égiekkel, ugyanis itt szeptemberben a kutya alapja és a hold jön támogató napként ki, és a hold, mint támogató, az intuíciónak a fontosságára hívja fel a figyelmet, az inspirációra, hogy figyeljünk oda, de tulajdonképpen az érzésekre, a megérzésekre is, és arra is, hogy imádkozzunk. Hát úgy imádkozzunk, mint mondtam, hogyha te nem szoktál, akkor csak egyszerűen kérd az univerzumtól tisztelettel, alázattal, és tudd, hogy itt a kitartás és a hűség, a barátság, az nagyon fontos. Persze nem kell mindenkivel barátkozni, ennek túlságosan túl van lihegve ebben a világban, hogy a barátság az milyen nagyon fontos, az, de nem akárkivel és nem bármi áron. És itt valamiért ezt így el kellett mondanom, tehát valakinek ez nagyon fontos lehet. Októberben pedig ennek a sok kérdésnek és sok eldöntendő dolgoknak az eredményeképpen, ha te nő vagy, akkor magadra találhatsz. Megtalálhatod azt az éned, aki ott benned szunnyad,
És itt a korbács jött ki hozzá, mint kiegészítő információ. Ez azt is jelentheti, hogy nem kell magadat ostorozni semmiért. Nincs értelme hibáztatni, ítélkezni magad felett, senki felett egyébként, de magad felett sem. Tehát, hogy nagyon sokszor szoktuk ilyen különböző jelzőket használni, főleg negatív jelzőket, mert hogy azt plántálták belénk, hogy magunkat dicsérni, hát az kicsit büdös, szokták mondani, de nem igaz. Nem úgy ömlengeni, hogy órákig ott vagyok a tükörbe, és a tükör előtt, és azt mondom a tükörbeli másomnak, hogy jaj, de gyönyörű vagy, jaj, de szép vagy. Nem, nem. Nem erre gondolok, mert az a másik véglet, hanem elismerni, hogy igen, nekem vannak ilyen tulajdonságaim, és vannak még olyanok, amiket meg fejlesztenem kell. És most ezen vagyok, hogy fejleszem azokat a tulajdonságaimat, amivel eddig ami megnehezítette eddig az életemet. És itt ez a hónap, itt az október erről szólna. Ha te férfi vagy, akkor találhatsz egy ilyen nőt, aki megmutatja az ő valóját neked, és nem biztos, hogy ez így elsőre be tudod fogadni. Lehet, hogy fájdalmas dolgokat mutat meg a számodra, olyan értelemben fájdalmas, hogy ő olyannak látod, hogy ő képes volt ezt meg ezt meg ezt megcsinálni, miközben te meg esetleg nem, és ez okoz neked fájdalmat, de ne ezt lásd meg belőle, hanem azt lásd meg, hogy ha ő képes volt, akkor te is. Ha ő meg tudta csinálni, akkor te is. És ebben nincsen semmi versengés, meg egoizmus, hanem pontosan az a bátorító erő van benne, hogy mindannyiunk számára adottak az energiák, csak mi legfeljebb nem mertünk velük úgy élni, ahogyan kellett volna. Tehát itt az előbb elmondtam sorba a döntés, vagy azokat a kérdéseket, amikben kérhetünk segítséget az égiektől, és lehet, hogy te nem kérted, ő meg igen. És itt most az október arról szól, hogy ha eddig nem tetted meg, akkor lásd, hogy van, aki előbbre jut és megtette. Hát neked is mehet ez a dolog rendesen jól. És itt novemberben már itt megjelenik a szerencselóhere és a kígyó. A kígyó, aki egyébként már korábban is itt volt, és ott is a gyógyulásra hívtam fel a figyelmet, és itt is a kígyó, mint a gyógyulást is szimbolizálja, meg az intelligenciát is, mert bármennyire is úgy gondoljuk, a kígyó azért nagyon okos is tud lenni, és nagyon jó hatással is tud lenni az életünkre, mint ahogyan a szerencselóhere is mutatja. Tehát, hogy ha viszont azt jelenti, hogy itt valaki olyannal találod szembe magad, aki nem egyenes, hanem kígyó nyelvű, akkor itt a szerencselóhere azt mutatja, hogy nem kell félned, mert ha kéred, és itt a skorpiók esetében nagyon hangsúlyosnak érzem, hogy megtanuljanak helyesen kérni. Én még egyetlen kirakásban sem mondtam ennyiszer el ezt, hogy mit, hogyan kellene kérni, mert itt nagyon azt érzem, hogy ez az év arról szól, hogy ilyen módon lásd meg, változtasd meg magad. A 2026-os év a fordulat éve, de ha az életedet tudod megfordítani, ha megtanulsz helyesen kérni, megtanulsz másképp a sorsodra nézni, mint ahogy eddig élted, és szövetkezel az égiekkel azért, hogy te ilyen gyermeki örömmel zárd az évet, mint ahogy a december hónapra mutatják. És elmondom neked, hogy amikor kevertem a kártyát, mielőtt elindítottam a felvételt, kiesett ez a lap, az időlapja, és akkor gondoltam, hogy még nem is jött ki egyetlen, tényleg az eddig elkészített videókban egyetlen egyszer sem jött ki az időnek a lapja. És itt neked decemberre igen. És valamiért
számodra nagyon fontos lesz ez az év, hogy hogyan töltöd el. Itt az idő nem sürgetés jelent, véletlenül sem úgy éld meg, hogy téged sürgetne bármi is, hanem sokkal inkább azt jelenti, hogy most érkezett el az idő a számodra, hogy megváltoztasd az életedet. És ha ezt az időt jól beosztottad, akkor erre kapsz lehetőséget. Ha nem osztottad be jól, akkor is kapsz erre lehetőséget, mert mindig van idő arra, mindig van lehetőség arra, hogy megváltoztasd. Minden pillanatban. És gyakran elmondom azt, hogy emberi elménk azt hiszi, hogy a dolgok csak úgy tudnak megváltozni, ha végigcsinálom ezt, meg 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 ezt, és akkor eljutok ide. Nem! Az isteni világban az úgy működik, hogy van itt ez a lehetőség, itt áprilisban, és ha én itt áprilisban ezeket a nagyon-nagyon szép energiákat úgy használom ki, hogy teljesen képes vagyok átfordulni, és teljesen képes vagyok beengedni az isteni szeretetet és az univerzumnak a támogató energiáját. És ott valahogy megértem azt, hogy min kell változtatnom, például így ennek a videónak a hatására, és onnantól kezdve azt az életet érem, akkor megváltoznak itt ezek a napok. Akkor a felhő nem azt fogja jelenteni, hogy bizony-bizony nehézségekkel fogod találni szembe magad, hanem azt jelenti, hogy ha lettek volna nehézségek, de te már tudod, hogy hogyan orvosold ezeket a problémákat, és már nem nehézségként fogod megélni, hanem na gyorsan haladjunk keresztül, mert ott már a világosság van. Tehát, hogy ahogy a kvantumelmélet, vagy a dimenzióugrásokat is szemléltetni szokták, hogy van egy lap, egy papírlap, és a papírlapnak a vagy a másik oldalán van egy-egy pont. Oda el lehet jutni így, hogy megyünk szépen lassan, vagy kacskanyírgósan, meg el lehet jutni úgy is, hogy összehajtom a lapot, és akkor átbököm a papírlapot úgy. És ennyi. És ez itt azt mutatja számodra, hogy itt az idő ilyen szempontból egyáltalán nem érdekes. És ez a rohanó világunk, amiben most élünk, ez azt akarja velünk elhitetni, hogy de fontos az idő, nem? Egy kvantumugráshoz nincs szükség időre. Azt egyetlen ugrással át tudjuk ugrani itt az egészet. Kívánom, hogy ez sikerüljön neked már itt áprilisban, és ezt a sok nehézséget, ezt mind ilyen csodaként tudod megélni, mert ugye ezt mind lehet csodaként is megélni. De én nekem az volt a célom, hogy megmutassam, hogyha erre szükséged van, akinek szüksége van, az hogyan valósítsa meg azt, hogy itt ilyen önfeledten, ilyen gyermeki módon örüljél decemberben az életnek. És köszönöm, hogy itt vagy és megnézted a videót. Köszönöm, hogyha megírod azt esetleg, hogy ha újra nézed áprilisban, májusban, vagy bármikor, hogy mit sikerült megoldani ebből, vagy hogyan érintett, megértetted-e azt, hogy hogyan tudod a te saját életedbe ezeket az ötleteket, amiket én ötletként elmondok, ide a saját életedbe belevarázsolni, a mindennapjaid részévé tenni. Ha ezt megírod, nagyon hálás vagyok érte. Ha úgy gondolod, nézd meg többször is évközben is a videót, hogy inspirációt kapjál arra, hogy hogyan éld az életedet. Ez is nagyon hatásos lehet. És köszönöm a lájkot is, hogyha ezzel támogatod a csatornát, és minden jót kívánok a 2026-os esztendőre, neked kívánom, hogy minden álmod váljon valóra, ilyen önfelett gyermeki módon. Minden jót kívánok, sziasztok!